gyakorolni a tapsot, ezt örömmel látom. Tudtam, hogy vissza kell ide jönni hozzátok. Köszönöm a meghívást polgármester úrnak. Mindenki jól érzi magát? 3-ra kérhetek egy sikítást? 1, 2, 3. Szerintem van még alkohol. Na még egyszer, 1, 2, 3. Ott a hölgy fekete kabátban nagyon jól sikít. Na, megpróbáljuk még egyszer? Hát persze, mindenki. Mit szeretnél? Mit? 1, 2, 3. Fantasztikus, és akkor most jön egy olyan dal, ami egy nagyon csúnya szakításról szól. Szerintem egyszer az életben mindenkinek volt ilyen. Nekem is. Mondjuk nekem nem szokott szép lenni általában. Na szóval, végleg elmúlt már!